vendégeinket. Egy baráti társaság közös zenélései során fogalmazódott meg a gondolat, aminek hatására aztán megalakult a Rézsarkantyú zenekar. Kis idő elteltével szerveződött meg a Cseke Szilveszter által alapított Rézsarkantyú Citera zenekar. 2014. novemberére már kibővülve mutatták be első népdalcsoportukat, a hajdúsági betyárdalokat. A sikeres fellépést továbbiak követték. Elsősorban az ausztriai magyar rendezvények műsorait színesítik Citera játékjukkal, de felléptek már Magyarországon is. A zenekart a közös értékek ápolása, a hagyományaink iránti alázat és a baráti viszony tartja össze. Munkásságuk nem titkolt célja, hogy a citerát, mint az egyik legrégebbi magyar népi hangszert megismertessék az emberekkel, illetve, hogy felhívják a figyelmet erre az egyedülálló hangszerre. Hölgyeim és uraim, szórakozzanak velünk egy jót, színpadon a bécsi Rézsarkantyú Citera zenekar. Kétszer.